Nos, nálam is eljött a fugatisztítás ideje a konyhában, ezért megmutatom nektek, hogy hogy tudtok otthon vegyszermentesen fugát takarítani. Kell hozzá egy bögre ecet, egy evőkanál só és nagyon forró víz, ezt össze kell keverni, ráönteni a fúgára és hagyni állni nagyjából 45 perc, 1 órát, majd szépen alaposan átdörzsölni, utána pedig felmosni és felporszívózni. Ő rajta fogjuk alkalmazni, tényleg elég koszos már, reméljük, hogy nagyon szép lesz az eredmény. Klasszuk, tesek a só és az ecet, hogy a kis koszt. De hogy ne csak unatkozva várjunk, ezért úgy gondoltam, hogy egy másik hagyományos módszert is kipróbálunk a konyha másik oldalán, az pedig az ecet és a szódabikarbóna. Igen, tudom, hogy ez a pezsgés azért van, mert kioldják egymás hatását. Mégis, nagyon sok helyen a háztartásban működik az együttes használat. Na, teszünk ide egy kevés szódabikarbónát, ezt itt eloszlatom, és jön majd rá az ecet, itt egyébként tényleg nagyon koszos egyébként a fúga. Istenem, miért hagyjuk ezt? Jöjj rá az ecet. És hogyha ez megvan, akkor kicsit súroljuk át egy fogkefével. Nos, hát ez valami csodálatos lett, komolyan mondom. Ez így nagyjából 2 percembe telt, egy ilyen nagyobb darab csempének a kitakarítása. Wow! Ecet és szódabikarbóna. Nos, erre a sós, forró, ecetes cuccra megérni várni tényleg legalább 45 percet, nekem viszont most nincs időm, így 20 perc után elkezdem kitakarítani és megmutatom az eredményt. Úristen, látjátok, hogy leolja a koszt? Nagyon durva, ez nagyon jó, próbáljátok ki! Hihetetlen fehér lett, felmosom, és utána kész is van. Úristen, és ez tulajdonképpen tényleg csak só volt, víz és ecet. Próbáld ki. Szia, gyere Instára!